First one is from verse 24. 13:24. És az első az a 13:24-től lesz. Tehát Máté 13:24-től. Más példázatot is mondott nekik. Hasonló a mennyek országa ahhoz az emberhez, aki jó magot vetett a szántóföldjébe. De amíg az emberek aludtak, eljött az ellensége, konkolyt vetett a búza közé és elment. Amikor a zöld vetés szárba szökött és már magot hozott, megmutatkozott a konkoly is. A szolgák ekkor oda mentek a gazdához, és azt kérdezték tőle. Uram, ugye jó magot vetettél a földedbe? Honnan van akkor benne a konkoly? Ellenség tette azt, felelte nekik. A szolgák erre megkérdezték. Akarod-e, hogy kimenjünk és összeszedjük a konkolyt? Ő azonban így válaszolt. Nem, mert amíg a konkolyt szednétek, kiszaggatnátok vele együtt a búzát is. Hadd nőjön együtt mind a kettő az aratásig, és az aratás idején megmondom az aratóknak, szedjétek össze először a konkolyt, kössétek kévébe, és égessétek el, a búzát pedig takarítsátok be csűrömbe. So Jesus told the crowd another parable. Úgyhogy itt Jézus megint a tömegnek egy másik példázatot mondott. Similar to the one we looked at last week. Hasonló ahhoz, amit az előző héten néztünk meg. This also has to do with seeds. Ez is a magokkal kapcsolatos. And soil. És a talajjal. But this time Jesus changes it a little bit. De itt egy kicsit megváltoztatja Jézus. And this time we know that he's not talking about the different kinds of seeds. És itt arról egyértelmű nekünk, hogy itt nem a különböző fajta magokról van szó. Sorry, the other way around. He's not talking about different kinds of soils. Igen, tehát itt nem a különböző talajokról, ahogy az előző példázatban. But he's talking about different kinds of seeds. Hanem itt a különböző magokról. So, and from last week, and this passage also shows us that the seed, there is a good seed. És ahogy az előző héten is kiderült számunkra, hogy van egy jó mag. And then later on we'll see that Jesus is talking about he's the farmer, he's the one sowing the seed. És később látjuk majd, hogy Jézus elmagyarázza, hogy ő a jó gazda, aki elveti a magot. And so we may have heard sermons about this passage before. Lehet, hogy már hallottunk néhány ige hirdetést erről a szakaszról. But if you have never heard this, Jesus himself explains the passage. De hogyha nem is hallottatok még, akkor Jézus maga el fogja magyarázni ezt. That makes it much easier for us. És sokkal könnyebb így megérteni. And so we go to now verses 36 to 43 to read Jesus explaining the story that he just told people. És itt a 36. versre ugrunk, ahol Jézus elmagyarázza, hogy mit jelent ez a példázat, amiről beszél. So let's learn from Jesus. What does he mean by this story? Úgyhogy tanuljunk Jézustól, mit jelent ez a történet. 36. verstől. Ekkor elbocsátotta a sokaságot, és bement a házba, tanítványai pedig ezzel a kéréssel fordultak hozzá. Magyarázd meg nekünk a szántóföld konkolyáról szóló példázatot. Ő pedig így válaszolt nekik. Az, aki a jó magot veti, az emberfia. A szántóföld a világ. A jó mag a mennyek országának fiai, a konkoly a gonosz fiai. Az ellenség, aki elvetette a konkolyt, az ördög. Az aratás a világ vége, az aratók pedig az angyalok. Ahogy tehát a konkolyt összegyűjtik és megégetik, úgy lesz a világ végén. Az emberfia elküldi angyalait, és összegyűjtenek országából minden botránkoztatást, okozót és gonosztevőt. És a tüzes kemencébe dobják őket. Ott lesz majd sírás és fogcsikorgatás. Akkor majd az igazak fénylenek atyjuk országában, mint a nap. Akinek van füle, hallja. So, the kingdom of heaven is not exactly what many people expected. Úgyhogy Isten országa nem teljesen olyan, mint ahogy sok ember ezt elképzelte. In this passage, the kingdom of heaven is in the world. Ebben a szakaszban azt olvassuk, hogy Isten országa a világban van. The field is the world, Jesus says. Azt mondja, hogy a mező az a világ. Jézus ezt mondja. And the good seeds that the sower spreads, they are in the world. És a jó magok, vetőmagok, amit a magvető elvet, az a Isten igéje. And it's the gospel of Jesus that is spreading around the world. Jézus jó híre, ami folyamatosan terjed a világban. So the kingdom of God is not a nation anymore. Úgyhogy Isten országa nem egy nemzet.
It is not a particular nationality anymore. vagy egy nemzetiség valahol, It's not a language group anymore. vagy egy valamilyen nyelvet beszélő emberek csoportja, It is now a global thing. hanem itt már azt látjuk, hogy ez egy világon elterjedt valami. And this is why at the end of the Gospel of Matthew, Jesus tells the disciples, go everywhere and make disciples. És ezt mondja Jézus, ezért mondja ezt Jézus a Máté evangélium a legvégén, hogy menjetek el mindenhova a világ minden tájára, és tanítványokat szerezzetek. Teach them everything you have learned. Tanítsatok meg mindent, amit megtanultatok. Because the kingdom of God is global. Mert Isten országa globális. And so as the gospel began to be spread in the times of Jesus, it has been growing for 2000 years. Ahogy Jézus korában a jó hír az elkezdett terjedni, úgy azóta is folyamatosan terjed az egész világban. Now, we know that as the gospel grows, not everything goes as we would have liked. És azt is tudjuk, hogy ahogy az evangélium terjed, nem úgy történik minden, ahogy szeretnénk feltétlenül. So we know that there are good hearts, good soils where the gospel grows strong and healthy. Tudjuk, hogy vannak jó szívek, jó föld, amiben az evangélium fel tud nőni, és egészségesen. But here in this passage, here in this story, Jesus is saying that as the gospel spreads, some things grow alongside it. De itt Jézus azt mondja, hogy ahogy az evangélium terjed és növekszik, ugyanúgy növekszik mellette valami más is. And Jesus uses the expression, these are the sons, the people of the kingdom, and the people of the evil one. És Jézus azt a szófordulatot használja, hogy ezek a gonoszoknak a fiai, a gonosz fiai, és a mennyek országának fiai. So növekednek. the ones who heard and believed the message of Jesus are the sons of the kingdom. Azok, akik hallották Isten evangéliumát, és hittek benne, azok a mennyek országának fiai. And the sons of the evil one are those who rejected the message of Jesus. És azok, akik a gonosz fiai, ők elutasítják Jézus jó hír üzenetét. Now, we don't believe that everyone will simply go to heaven just because. Nem hisszük azt, hogy mindenki a mennyországba fog jutni, csak azért, mert csak. Just because they have a positive opinion of themselves doesn't mean that they will go into heaven. Mert jót gondolnak magukról, pozitívat, és ezért a mennyországba kötnek ki. And not everyone that has a certain behavior or opinion of himself today belongs to the kingdom of God. És nem mindenki, aki magáról valami pozitívat gondol, és van egy jó elképzelése, és jó dolgokat tesz, tartozik az Isten országához. And so we live in this in-between time where things are growing, the gospel is spreading. Úgyhogy most az ilyen köztes időkben élünk, amikor Isten országa növekszik, az evangélium terjed. But the evil one is also working, doing his job. De a gonosz is növekszik, és dolgozik, és teszi a dolgát. And sometimes it grows a lot. Sajnos ez együtt növekszik. The plans of God are going to be fulfilled. De Isten terve véghez lesz vive. But not in the way that we think they are going to be fulfilled. De nem úgy, ahogy mi azt elképzeljük. And so Jesus uses this picture of two plants growing in a crop together. Úgyhogy Jézus azt a képet hozza elénk, hogy két növény egymás mellett növekszik fel. And we have here very practical, very hands-on workers who want to deal with the problems. És vannak itt közöttünk nagyon gyakorlati emberek, nagyon gyakorlati gondolkozású emberek, akik a problémával akarnak foglalkozni és meg akarják oldani. In the story they asked the farmer, "Do you want us to go and pull them up?" És itt van, hogy igen, tehát a példázatban vannak, de itt is vannak, és azt mondja Jézus, hogy a példázatban vannak ezek az emberek, akik megkérdezik a gazdát, hogy menjünk és húzzuk ki akkor ezeket a gyomokat. That would be a logical thing to do. Ez egy ilyen logikus lépés lenne. But Jesus says, "No, wait." Nem, azt mondja Jézus, hogy nem. And the reason is because he doesn't want to damage the good plants. És az az oka, hogy nem akarja, hogy véletlenül a jó növényekből is kihúzzanak párat. And we don't want to harm those who are good wheat in the story.
a történetben nem akarunk ugye problémát vagy bajt okozni azoknak, amik jó növények és And so egészséges. today we know we are saved by grace, but at the same time we cannot force people to believe. Úgyhogy ma tudjuk, hogy hit által menekülünk meg, kegyelem által, de ugyanakkor nem tudjuk erőltetni a hitet. And through history we've had very bad examples of people forcing the faith upon others. És nagyon-nagyon sok olyan, a történelem folyamán nagyon sokszor történt az, hogy emberek próbálták a hitet másra ráerőltetni. And so as the gospel grows, bad things grow as well along it. Sin grows alongside it. Úgyhogy ahogy az evangélium növekszik, ugyanúgy mellette növekszik a bűn is. And so we know that by the end of all things, that's when Jesus is going to separate one from the other. És azt is tudjuk, hogy mindenek végén majd Jézus eljön, és szétválasztja az egyiket a másiktól. So we can say the ultimate proof of who is a child of God would only come at the last day. Úgyhogy elmondhatjuk azt, hogy ki az igazi mennyek országának a fia, az utolsó napon fog csak kiderülni igazából. And this is not to sow doubt among us. Nem azért mondjuk ezt most, hogy kétségeink legyenek. This is not to keep us on the edge of our seats until the last day. Am I really saved? Nem azért, hogy izguljunk ezért az utolsó pillanatig, hogy vajon meg vagyok menekülve. But Jesus is simply stating a fact that there will be a day of judgment when God will make a difference between the evil ones and the children of the kingdom. Jézus egyszerűen elmondja, hogy lesz majd egy olyan nap, amikor Isten elmondja, hogy ki az Isten fia, és ki az, aki a gonosz fia. Now, when I became a Christian, I had a lot of trouble reading the prophets. Amikor én megtértem, keresztényé lettem, akkor nagyon sok nehézséget okozott a prófétákat olvasnom. These are long and complicated books of the Bible. Ezek hosszú és komplikált könyvek a Bibliában. Lots of language for things that we sometimes have no idea what they're talking about. Nagyon sok olyan szófordulatot használnak, amiket jóformán nem is értünk. And long speeches, long sermons talking about the sins of Israel. Nagyon hosszú tanítások, igehirdetések vannak benne, Izrael bűnéről beszél. But if you read the prophetic books with a kind of big